Az újságírónak ügyesnek is kellett lennie. Voltak ilyen sorok között, olvasták a véleményét. Mi pedig azt értük el, hogy olyan helyzeteket teremtettünk, hogy ezt elmondhassuk. Mi ugye hivatkoztunk a Helsinki szellemére. Bennünket figyelt a nyugati világ is, és a Newsweek, a Herald Tribune gyakran írt a műsorainkról. Magyar szemmel néztük a világot, hogy a magyar érdekeket képviseltük, hogy nyíltan szóltunk, hogy vitákat rendeztünk, hogy vitatkoztunk a riportalanyokkal, hogy meghallgattuk az ellenfelet is, ami ugye, hát ez elképzelhetetlen volt a Kádár korszakban, hogy az ellenfél, az ellenzék megszólaljon. Mi akárhova mentünk, igenis megkérdeztük, akár a Szovjetunióban, akár Csehszlovákiában, amikor ott van egy mérhetetlen nagy sérelem, hogy a magyarság nem tarthatta a kapcsolatot testvérei között, hogy az anyaországban nem lehetett beszélni Erdélyről, hogy az anyaországban, mint ahogy Acél György, ugye a volt cionista, aki a MSZNP-ben ugye vezér alak volt, és a Kádárnak volt a fülbesúgója, hogy az minden évben megírta ezt a magyar gyalázó cikkét, aminek az volt a címe, hogy nacionalizmus és antiszemitizmus, ami a magyarságnak a hasbarugását jelentette minden évben. Aki hát persze utált engem, és mindent elkövetett, hogy a csapatát buzdítsa arra, hogy cikkeket írjanak és lejárassanak, meg egyebek. Acél György, aki meghalt, de hát előtte még felvette az izraeli állampolgárságot, és érdekes módon ő félt attól, hogy valami baja lehet. Holott meg akik ugye itt változtattak, azok meg nem féltek attól, hogy itt senkinek nem lehet semmi baja, bármit követett el, és hogy itt semmilyen felelősségre vonás, semmilyen számonkérés nem lehetséges. Nem csináltam volna, és abba hagytam volna már 20-30 évvel ezelőtt, hogyha nem tudom azt, hogy a magyar ember szeret engem, a magyarok szeretnek engem, és nagyon sok előadást tartottam, jártam a világot, mármint a magyar világot, mert ugye felvidéken is, délvidéken is jártam, Erdélybe, mindenütt, és az országot is bejártam, és mindenütt szerettek, és örömmel hallgattak. Én tudom, hogy az emberek mire gondolnak, min jár az eszük, miért dobog a szívük. Igen. Ez is nagyon fontos, hogy én nem csak a képernyőn találkoztam a magyarsággal, hanem személyesen is. Erdélyben, amikor ment a panoráma, akkor összegyűltek az emberek, és együtt nézték, még a románok is, és hogy fordítsák. Persze a románok is tudnak azért magyarul, de fölmentek a messzebb, Székelyföldön, magaslatokra, hegyekbe, hogy ott nézzék a panorámát. Ez az a szerkesztőség, amely hetente 14-15 műsort készített, jó műsoridőben dolgozhatott. Azzal kezdte mindjárt a hang is, amikor jött, hogy a műsort kirakta éjfélre, ismétlését megszüntette. Ez érdemeltük a 30 éves küzdelem után, hogy végre Magyarország fölszabaduljon. Akkor jött egy olyan hatalom, és itt persze ez világosan látja az ország, és mi is nagyon jól tudtuk, hogy ebben a magyar fóbiás SZDSZ vezetett. És ugye a Hankis is az SZDSZ küldötte volt. Sajnos ez egy rossz megállapodással ő került a televízió élére, és hát rögtön abban a műsorba harapott bele, amely az igazat mondta el, amely magyarságról szólt, és amely
a változást, a felszabadulást akarta. Megtörtént a változás, a Kádár-rendszer eltűnt, de jött egy sokkal rosszabb, amely a Magyarországot térdre kényszerítette, még jobban megsemmisítette, mondhatnunk, mint Kádárék, mert ilyen ellehetetlenült állapotban a magyar élet, a magyar gazdaság, a magyar társadalom még nem jutott a 90-es fordulat idején. Most teljesen térdre kényszerültünk, ki vagyunk szolgáltatva, nem csak a Szovjetuniónak, ahogy voltunk, hanem mindenkinek. Most is változás kell. Most is egy olyan állapotban van az ország, amiből nehezen tud fölállni, föltápászkodni, és ebben a sajtónak segíteni kellene. Mindig nagy élmény beszélgetni Alival a világ és nemzetünk dolgairól. Hamarosan szaván fogom, mert megígérte, hogy személyesen is megtiszteli műsoromat, és hát mindenek előtt önöket, kedves nézők, akik közül sokan nagyon várják, elvárják, hogy a nagy magyar tévés legenda megossza gondolatait a föld és a magyarság jövőjéről. Hogy pontosan hol és mikor lesz látható teljes terjedelmében Dézsi Zoltán Krudinák című filmje, majd értesítem önöket, ha megtudom. A főhős és mondandója miatt sajnos nem olyan könnyű ma egy ilyen alkotás sorsa ebben az országban. Ide jutottunk. Ígéret van rá, hogy Ali filmjeinek kizárólagos jogtulajdonosa a Magyar Televízió bemutatja majd. Ha Magyar Televízió lesz. Ha Magyar Televízió lesz. Szép, bölcs a magyar nyelv, hangsúlyos. És a hangsúlyok ugyebár mostanában kezdenek eltolódni. Balról jobbra. Igazodj! Higgyék el, bármilyen hihetetlenül hangzik is, de közeleg a jégkorszak vége. Dombi Lajos közíró bajtársam Balatonfüreden rég nem hallott rianásról számol be, mely rianás ugye jégroppanás. Megtörik a jég, a rianást riadás követi, kedves nézőim, és jön a kikelet, vele a tavaszi kibontakozás. Lesz még ünnep a mi utcánkban, és az önökében. Nem engedünk 48-ból, 56-ból, és nem engedjük, hogy megismétlődjék 90. Persze mindez az erőviszonyoktól függ, és a verőiszonyoktól. Világpanoráma hétfőn este 9:30 lesz. Obama Nobel békedíjas és német musical hős kerüli Európát. Unja a banánt, helyette dinamitban utazik, és el akarja húzni mindenki nótáját. Lehet, hogy visszasírjuk Busht? Ismét meglepetéssel készülök, hiába ez a meglepetések évadja. Vendégem már rég nem szerepelt nálam, annál többet utazott, most végre kifaggathatom. Hogy ki ő, megtudják, ha hétfőn is velem tartanak. Köszönöm megtisztelő figyelmüket Siroktól Ópusztaszerig, Kiskunlachházától Miskolcig. Viszontlátásra!